Sziasztok srácok, én Bálna vagyok, és üdvözlök titeket egy újabb Pokémon Revolution Online epizódban, ahol is ugye az előző részben hát elég sok mindent csináltunk, rengeteget dolgoztunk azon, hogy meglegyen a második jelvényünk, amit ugye Misty-től sikerült eltulajdonítani, és lett egy pár új társunk, utitársunk. Itt láthatjátok bal oldalt, várjatok, lehet, hogy ezt tudom közelebb hozni, hogy egy kicsit jobban lehessen látni, talán még közelebb. Szóval itt van Mankey, Charmeleon és Pikachu, akik benn voltak korábban is. Igazából az a baj itt, hogy ők 20-as szintűek itt ketten, viszont Pikachu nagyon elhúzott. Ugye őt használtuk, főleg őt tuningoltuk, hogy Misty-t legyőzzük. És van egy 13-as és egy 12-es Onixünk, 12-es Onix, 13-as Zubat. Úgyhogy hát igazából rajtuk fogok dolgozni valószínűleg a mostani epizódban. Illetve megnézzük, hogy tovább tudunk-e jutni, meg tudjuk-e szerezni a játékban az első HM-et, vagyis a Cutot. Ami egy kicsit odébb van, de hát nem tudom mi fér bele, minden esetre mi igyekezni fogunk. Közben itt kapok egy magyarázatot a jelvényekről, amit nem tudok ellapozni. Oké. Jaj ne! Jaj ne! Most megint elkezdte? Igazából tudnom kéne, hogy mikor álljak meg. WTF. Oké, elég. Oké. Ez az. Köszönjük papi, hogy abba hagytad. Itt van egy ilyen kis udvar, erre nem tudok egyelőre eljutni. Két bicikli le van zárva, ugye még nem lehet bicikling. Látjátok azt a kis szigetet is, oda is el kell majd jutni. Itt van egy Move Relearner, ezt gondolom a Move Deleternek a megfelelője. Hát én most nem akarok egyelőre semmit sem. De jó tudni, hogy itt van a fickó, itt egy úszómedencét becsaptak ide hátra, nagyon, nagyon kemény. És akkor, ha jól tudom, akkor erre fogunk tudni felfelé menni. És bizonyos dolgokat meg kell tennünk, annak érdekében, hogy tovább jussunk. Szóval, egy picit visszatérve más témákra, ugye tegnap kiraktam a második generációs legrosszabb Pokémonjaimat videót. Sokan megnéztétek, nagyon sokan kommenteltetek, rengeteg új ember van a csatornán, úgyhogy el akarom mondani, hogy elsősorban úgy dolgozunk, vagy úgy működik ez a csatorna, hogy én hétvégén kirakok egy olyan jellegű videót, mint amit tegnap láttatok, tehát ezek a top 10-es listák például. De egyébként hétközben, meg egyébként máskor Pokémon Moon, illetve más jellegű Pokémon játék végigjátszásokat is láttok a csatornán. Közül ezt a Venonatot el kéne kapnunk. Csak gyorsan. És ugye, ne, misszelt. Tackle. Jaj, mi lesz velem? De jó, hogy 9-es, szóval lazán el tudjuk kapni. Reméljük, ha eltaláljuk végre. Ez az. Látjátok, hogy mennyi élete maradt. Ennyire profil még sose csináltam, vettem közben pár pokélabdát. Szóval, hogy a hétközben végjátszásokat, illetve hát ilyen játékos epizódokat láthattok ezen a csatornán. És a mai nap folyamán még, aki ezt a videót látja, annak a mai nap, aki később látja, annak már lehet, hogy nem aktuális. Lesz egy karácsonyi nyereményjáték, úgyhogy ajánlom mindenki figyelmébe, hogy késő délután este felé még nézze rá a csatornára, mert nagyon értékes és inkább király, vagyis cool Pokémon dolgokat lehet majd nyerni tőlem, amiket én el fogok nektek postázni. Úgyhogy, na hát erről majd a következő videóban akkor tárgyalunk, és megvan Venonat! Yeah! Elkaptuk ezt a kis, azt hiszem, hogy rovar és méreg Pokémont. Most lecsekkolom. Aha, Bug és Poison. Itt még egy Odd is szerintem el lehet kapni, ha jól emlékszem. Bár ugye ez nem nagyon kell nekünk. Bellsprout! Na, az már érdekesebb. Őt már talán átgondolnám, mert ugye én nem nagyon szoktam elkapni. Ezen el kell futni, mert ez lány. Nem nagyon szoktam elkapni. És szerintem berakjuk... kit rakjunk be? Mankeyt berakatjuk, ő nem sevez túl sokat a növényekre. Mit kezdtem mondani? Szóval én nem nagyon szeretem a növény Pokémonokat, általában nem szoktam használni egyet sem. Mankey is mindjárt szintet lép. Megpróbáljuk azért ezt a Bellsproutot elkapni, mert hát legyen már meg. Lehet, hogy akarunk egy jó Victreebelt. Victreebel egyébként nem rossz. Igazából azért nem szeretem a legtöbb növény Pokémon, mert a második, ugye a második típus általában méreg. És a méreg nagyon sok mindenre érzékeny. Szóval olyan, mint a kő igazából. Nehéz jól használni, nehéz helyet szorítani neki a partiban. És egy Venomoth. Na hát akkor két lehet tudni egy csapásra, hogyha őt is elkapjuk.
Bár igazából csak pokélabdánk van, nincs Great Ballunk, úgyhogy lehet, hogy nem fog menni. Nézzük, hogy a... Azt a figyeljétek milyen defense van. Confusion, és ledarálja a Mankit. Hittelen vagyok kicserélni Pikachu-ra. És szerintem Quick Attack-et fogunk használni, mert... Venomoth is Bug és Flying, nem, Bug és Poison, ha jól tudom, szóval nem lesz elvileg érzékeny a... Teszteljük le, nagyon erős a Pikachu, úgyhogy csak Quick Attack-et használok. Ugye 27-es szintű 14-es ellen... Aha, még egy izé lesz. Még egy Quick Attack lesz itt. És onnantól kezdve pedig valószínűleg el fogjuk tudni kapni. Hát, ja, ez elég szívás. Nem tudunk semmilyen disable-t rárakni, szóval megpróbálok rádobni 3-4 pokélabdát, és ha semmi változás nem következik be, akkor... És elkaptuk! Ollé! Úristen, micsoda mázlim van! 14-es Venomothot is elkaptunk. Még egy picit itt járkálok egy Bellsprout PG. Na hát ő ugye nem. Nem az, aki hiányzott. PG. A kis galamb. Na jó, legyen már egy Bellsprout. Nem lehet ez olyan ritka. Bellsprout vagy Oddish Venonat. Az a szerencsé, hogy ebben a játékban sokkal gyorsabban el tudok futni, ki tudok menni a csatából, mint ugye akár a rendes eredeti játékban, akár a Pokémon Moonról beszélünk. De nézzük. Szerintem sanszos, hogy összejön. Egy Oddish, na látjátok. Nem mondtam nagy hülyeséget. Oddisht is megpróbáljuk elkapni. Furry Spipes lehet, hogy egyből megölni. Karate Chopot nézzük. Nagyon keveset kell levennie. Ez pont elég. Remélem túlél még egyet, bár szerintem határeset. Határeset, igen. Aciddel támadott az Oddish. 10-es szinten. Na, ez egy elég korrekt poison támadás. Ó, és megmaradt egy kis élete. Srácok, úgy látszik, hogy most minden összejön. De nem akarom Isten. Nem akarom elkiabálni a dolgot. Szóval még egy kicsit akarok mesélni, hogy múltkor ugye nyomtunk egy 2 órás live-ot, egy pár napja volt, Pokémon Revolution Online live-ot, és egy csomóan jöttetek oda, és mit tudom én, kihívtatok csatára, meg adjuk a Bellsproutot, igaz? Kihívtatok csatázni, közben elmegyek tölteni, mindjárt jövök. Szóval itt vagyok, és azt kezdtem mondani, hogy milyen volt az a múltkori live, amit csináltunk. Szóval nagyon klassz volt, egy csomóan felvetetek barátnak a játékból, mindenkit szeretnék ösztönözni, aki szeretne játszani, az töltse le, ingyenes az egész, a kék szerveren vagyunk. Hűha! És mit akartam mondani? Szóval sokan írtátok, hogy van lehetőség guildet csinálni, vagyis hát ilyen klánszerűséget csinálni. Közben itt nézem, milyen stratégiát folytassak, mert Onyxunk... hát... Jó. Onyxot fogom cserélgetni, ugye ezeknek kőpokényaik vannak ezeknek a hikereknek. Ja, Istenem, mindig elkezdek egy gondolatot, aztán leváltok, lecsatol az agyam. Oké, Mankey. Tehát, hogy lehet guildet csinálni, vagy klánt csinálni. Úgyhogy ha szeretnétek ilyesmit, ha szeretnétek, hogy rájöjjünk, hogy hogyan kell csinálni, hogy csináljunk egy bálna klánt, vagy bálna testvériséget, akkor írjátok meg kommentben. Yeah! Onyx szintet lépett, meg akarja tanulni a rage-et, ami egy normál támadás. Hát a Curse-et megtanulhatjuk, de nem hiszem, hogy előfordul, hogy használjuk. Nagyon sok XP-t kaptunk érte. Meg 140 Pokédollárt. Alright. Oké. Oké. Milyen rohadtul be van nőve, nézzetek ezt a susnyást. Az eredeti játékban abszolút nincs ennyi. Nézzük ezt a Picnicker Kelsey-t. Lehet, hogy neki normál, és talán növény Pokémonja vannak? Ugye meglátjuk. Nidoran. Nidoran az úszható. A Nidoran az simán méreg, ha jól tudom. Úgyhogy őt biztosan... Biztos, semmi se biztos. Csak a halál. Ne, double kick, Jézusom, mi lesz velünk? Elfelejtettem, hogy ezt tudja, ezt 12 szinten megtanulja, jól tudom. Szuper effektív. Nézzük, eltaláljuk-e? Eltaláljuk. Fú, bakker. Fú, gyerekek. Utálok kockáztatni. Ez nem jó. Nem akarom, hogy meghalljon. És nem akarok főleg visszamenni tölteni még ilyen gyorsan. Úgyhogy átváltunk, hogyha double kicket fog használni rajtunk. Mankeyvel nem jó, mert Mankey az fizikailag üt és valószínűleg megmérgeződik, úgyhogy berakjuk Charmeleon. Ha csak nem Poison Stinget kapunk. Nem, double kicket kapunk. Ez rendben van. Ez még okés.
Szerintem el tudjuk söpörni. Dragon Rage. Meg kéne néznem, hogy a Dragon Rage pontosan mit tud. Hogy az fix damage-et veszel le, mondjuk 30-at, vagy valami tök más csinál. Nézzük, mennyi XP-t kaptunk. Hát nem olyan sokat, mint mondjuk az első Onyxért. Itt egy Line Nidoran. Én úgy vagyok vele, hogy ezt lezúzom, mert én annyira nem sok az XP, amit Onyx kapna érte. És... jaj, ne legyen mérgezett. Jaj, ne. Megmérgeződött Charmeleonunk, az azt jelenti, hogy minden körbe le fog venni. Talán 1/12-ét, vagy 1/16-át az életünknek. Nem vagyok ebben biztos. Lehet, hogy 1/10-ét. Úgyhogy ezt azonnal ki kell... 1600 XP! Látjátok, mennyire nem konzisztens a játék? Az előző kis Nidoran az ugyanaz a típus, ugyanakkor a szinten. Kevesebb XP-t adott. Szóval nézzük mi az a gyógyszereimet. Itt van egy Antidote, és adjuk oda Charmeleonának. Így van, eltűnt a Poison. Folytathatjuk tovább kalandozásainkat. Itt egy Youngster Joey, ő valószínűleg madár és normál Pokémon trainer. Így van, egy Ratata. Reméljük, hogy nem tudja double kicket ez a rohadék. Ebben az esetben viszont... nézzük egy Rock Throat. Pursuit, oké. És az lesz a baj, hogy a Onyx túl alacsony szintű ehhez a csatához is. Elvileg a Rocktomnak jobban kéne levennie. Csak egy kritikát nyom a Ratata, és nekünk annyi. Na ilyenkor mi legyen? Oltsuk be. Potion. Hát végül is. Miért ne? Nem tudom mennyi életem van. Lehet, hogy be lehet... ezt meg kéne néznem, a játék ki tudja írni a számot. Értitek, hogy mondjuk van 47 HP-ja, mert így nem fogom tudni felbecsülni rengetegszer az értéket. Meddig mehetek el. Rocktomb. Reméljük eltaláljuk. Eltaláltuk! És Ratatatát kinyírtuk. Mennyi XP-t kaptunk ezért? 400 körül satszol. 2300! Ez teljesen random? Valaki írja már meg, hogy ezzel mi a helyzet. Aztán... egy madár, ez nagyszerű. Valaki múltkor írta, sajnos a nevére nem emlékszem, ne haragudj, hogy az a rész, ahol én eleinte a Mankey csodával határos módon felszinteztem, az a rész tele van olyan trénerekkel, akikkel én csatázhatnék. Úgyhogy valószínűleg a következő részbe fogok oda visszamenni, és egy kicsit húzni azokat a pokémonjaimat, amiket nem sikerült még annyira felszintezni. Egy pad, de sajnos nem tudok rájönni, annyira király, hogy az Onyx jön mögöttem. Jó, a kis cukorfalat, az a kis kőkobra. Szóval nézzük, őnek is valószínűleg normál vagy repülő pokémonjai lesznek. Oranberryből van 4, adok egyet Onyxnak? Aha, egy elég. 10 életet töltött fel, szóval nem lehet túl sok életünk. Természetesen az a célom, hogy Onyxból... Packer és Slowpoke. Az a célom, hogy Onyxból Steelix-et csináljak. Soha nem volt még Steelix-em. Úgyhogy ez nagyon-nagyon fontos célom. Úgyhogy ha esetleg eszetekbe jutna mondjuk, hogy ajándékba adtok nekem egy Steelix-et a játékon belül, amikor találkozunk, ne tegyétek, mert szeretném a sajátomat megszerezni. Ezen kívül nincsen másfajta fenntartásom. Nézzük Slowpoke-ot, mennyire tudjuk bántani ezzel a Sparkkal, és tökéletes volt. Mondjuk Pikachu egy kicsit szombos valóban. Lehet, hogy megint szintet lépett el? Nem. Jó. Ezt a trénert lezúztuk. I'm not mad, man. Nézzük, Camper Flint mit hoz. Szerintem ez is valami Nidorant, vagy valami ilyesmit fog hozni. I've got a girlfriend. Oké, örülök neki, hogy van. Ekans jó lehet. Annyira nem tud sok veszélyes dolgot csinálni velünk. Lassítsuk a speedjét. Igen, ja, én támadok először, akkor is mindegy. Nem vett le túl sokat. Glare. Ez nem jó. Ez nem jó. A Pokémon Sun és Moon játékokban a paralázat el lehet egész sokat levet. Fully paralyzed, nagyszerű, nem tudunk támadni. Egész jó pofa rendszer van, hogy ugye a Pokémonokat ki tudjuk hozni például a Sleepből, a Poisonból, meg ilyenekkel simán csak törődéssel ugye megtörölgetjük, leporoljuk, stb. Itt viszont hát keményen itemeket kell használni, amik pénzbe kerülnek. Onyx be is flinchet, szóval ezt az Ekanset nem fogjuk tudni egyedül lezúzatni. Most alternatívaként természetesen Charmeleont látom, mert Pikachu-t nem akarom, Mankeyt ugyanúgy viszonylag könnyen meg tudja mérgezni.
mondjuk Charmeleont is meg tudja könnyen mérgezni, de neki legalább nem csak fizikál támadása van. Fight. Oké. Jó, Dark. Reméljük, hogy mi támadunk először, és le tudjuk szedni az utolsó szál életét is. Aztán nézzük, mi a második Pokémon, valami Koffingot tippelek, ha már ilyen rakétacsapatosan indult a csata. Nézzük. Ratata. Na hát, jó. És nem tudom, visszahozom a Onixot, mert fene tudja, mennyi XP-t kapunk. Nézzük, egy körre visszahozom, mert utána úgyse tudok vele harcolni, mert ennyi élettel és még plusz paralyze is nem érdemes szerintem bent tartani, legalábbis én nem fogom. Nézzük, kibírta a pulszolitól. Jó defense van, vagy defense van Onixnak. Szerencsére az egyik legjobb a játékban. Úgyhogy mindent jobb ér, kivéve a vizet és a növényt. Meg mondjuk a groundot. Úgyhogy, meg a fightingot. Na jó, hát szóval elég sokat felsoroltam. De ugye sima rock Pokémon és nem steel, hogy a tűz is ártson neki. Szóval, mit akartam? Menki tudom behozni, Zubatet még mindig nem érzem nagyon. Még nem is tudom, milyen move poolja van, nem tudom, miket tud. Menki és Charmeleon is 20-as. Ratata 14-es. És tudja a Pursuitot, ami Dark támadás. Ő pedig Poison és Flying, jól tudom? Na jó, nézzük meg, hát ha az Zubatet tudunk valami csodát csinálni. Esetleg Supersonicot rádobunk. Pursuit, oké. Hát azért nem keveset levesz ez is. Szóval van egy bite-unk és egy wing attack-ünk, amit tudunk szórni, de jobb lenne, hogyha Supersonic eltalálná Rattatat. Basszeg, nem ment. Jó, kételnek mondjuk őt is lecserélni, hogy valami XP-t legalább kapjon. Úgyhogy Charmeleon. Ez viszom egy kortyot. Igen. Imádja ezt a Pursuitot nyomni. Nézzük, hogy tetszik a Dragon Rage, öregem! Ennyi vagy, látod? Kifeküdt az a kis patkány. Koma, 144, 144, 125 XP. Nem értem ezt a XP rendszer, hogy működik a játékban. Vagy nagyon szerencsés vagyok, vagy egyáltalán nem. Na jó, visszamegyek tölteni, aztán innen folytatjuk. Nos, srácok, visszaértem. Akkor tehát nyargaljunk tovább, nem tudom, hogy vele már kiálltunk, ugye? Itt egy Arcanine-on lovagol valaki. Azt mondjátok már meg nekem, hogy mikor lehet például Pokémon hátán menni. Mikor tud minket elcipelni mondjuk Onix, mondjuk lehet, hogy ő soha, lehet, hogy csak bizonyos típusú mountok vannak, vagyis hátasok. Felkaptunk egy pár berryt, meg itt van egy pokélabda, és pokélabda van benne, ez a legviccesebb, amikor konkrétan az az item. Amiben nézzük, hogy Hiker Nob, azaz, vele még nem csatáztunk. Oké. Na menjen a menet. 4 Pokémonja van, reméljük, hogy nem 4 Geodude. Ezek nem hiszem, hogy túl sok XP-t hoznak. Szóval, Onixnak ugye Rock és Ground támadása vannak, de a Mudsport az nem fog levenni semmit, azt hiszem csak az Electricity-nek a hatását csökkenti. A Rage nem ér semmit. Megpróbálkozom egy Raktumbbal, de... semmi. De valószínűleg váltok... Magnitude, ez nem jó. Ez nem jó. Na szóval váltogatnunk kell Mankire. Sajnos ez szíves, mert ugye most gyógyítottam fel Onixot, és már kevesebb, mint a felélete van meg. De hát ez a Pokémon, gyerekek, ez így működik, vállalni kell, basszeg mennyit levesz, vállalni kell a következményeket. De szerintem ez a 13-as Geodude, ez egy kicsit sokat akar. Jó, első Pokémon kiütve, nézzük a következő Geodude-ot, így van. Nem kaptunk túl sok XP-n, és megnéztem, körülbelül 700 valamennyi XP-t kaptunk ugye ketten összesen Mankey és Onix. Nézzük, hogy most egyedül Mankeyt használom, és maradt élete, srácok. Basszeg. Ugye a francba? Magnitude 6. A Magnitude ez valamilyen földcsúszamlás, földindulás jelent. Úgy. És akkor most nézzük, hogy mennyi XP-t kapunk, hogy ugyanannyit kapunk-e, vagy valami tök mást. Teljesen más, látjátok? 1500 XP-t kaptam. Hogy van ez? Egy matchup. Nézzük a Furry Swipes-ot. Talán többet ér. Aha. Igen. 2, legyen már 5. Ez kritikál volt. 2 támadott? Ez nagyon lófügy. És legalább 3-at nyomjon. Semmi. Különben a 13-as kis macsop bever minket, beveri a szöget a fejünkbe. Ez az, és megvan a 4.
Föl is vársz, aztán maximum 5-ször tud ütni, csapni. Menki el fog borulni, ha jól látom. Valakit majd be kell hozni, hogy a csatát visszaállítsa. Mármint, hogy nyerjünk, ugye az utolsó Geodude-ot kell lezúzni. És azt mennyi élete maradt, hihetetlen. Oké, bye Menki. Bár legalább egyszer misszelhettek volna, de nem. És nézzük, hogy behozom Onyxot, akkor valójában gyorsabb vagy lassabb be a Geodude-nál. Ez csak gyorsabb. Talán túl tudjuk magunkat küzdeni rajta. Na imára srácok, imára borulni. Így van. És misszelünk? Ne, Jézusom, ezt a kudarcot. Bakker. Ez szar volt. Ez szar volt. Ezzel nem tudtam mit csinálni, hát akkor go Zubet. Fél csapatomat kinyírták ezek a Geodude-ok. Nagyszerű. Tök mindegy mit használnak, mert nyilván ennyi életet le tudom venni. Na, nézzük. 2300 XP, wow. Oké, legalább Zubet szintet lépett, nem tudom, legalább egyet vagy két szintet lépett. Na hát, most mondhatnám azt, hogy megyek visszatölteni, de hát ha már itt vagyunk, akkor nézzük Zubet. Esetleg meg tud-e harcolni itt a legényekkel, de lehet, hogy fel fogom falba verni, hogyha ez mind Pidgey, mert ugye Onyx akkor lazán tudná őket egyesével leszedegetni. Egy Ekans van itt. Nézzük, hogy ugye ő Pszichó, vagy hülye vagyok, ő Poison, úgyhogy sokat nem tudunk csinálni, de viszont ő se velünk. Ugye ezt kipróbálok egy Wingeteket, mennyit vesz le? Először ő támad, sajnos, azt a rohadt. Nagyon veszélyes, gyerekek. Megpróbáljuk mi is a bite-ot. Kritikál volt, ugye már nem kéne annyit levennie. Most mit állunk először? És flinchelt! Ez az. Próbáljuk még egyszer, lehet, hogy megint flinchel. Most ő támad. Fight. És mivel én most már nem vagyok hajlandó kockáztatni, ezért be fogom cserélni, be fogom hozni mondjuk Charmeleon. Nem tudom Venonetet miért hagytam benne a partiban. Fogalmam sincs. Legalább valaki még itt van. Oké. Ez sokat nem ért, és egy Dragon Rage-el befejezzük a csatát, legalábbis Ekans-szel. Ekans, úgy van. És nem léptünk szintet. 320 XP, 425. Senshu az bajos, az gázos dolog. Kéne nekünk egy víz Pokémon majd, nagyon hamar. Nem tudom, hogy hol tudunk a közelbe, de már úgy látszik vége is a csatának. Scary Face-t akarja megtanulni Charmeleon, nem kell megtanulnunk. 2200 XP. Lehet, hogyha egyedül harcolsz a Pokémon-nál, akkor valahogy több XP-t kapsz. Úgyhogy ezen felbuzdulva most visszamegyek tölteni, és utána itt találkozok. Most srácok, visszaérkeztem. Kicserélem a sorrendet, mert én arra számítok. Wow, ott le van zárva ez a hely. Igen, blokkol van. Vajon mi lehet benne? És arra számítok, hogy ennek a csajnak madár Pokémonjai lesznek. És nézzük. Egy paraszt. Paraszt ugye Bogár és Poison. Vagy Grass és Poison? A jó életben szerintem Bogár. Na mindegy, nem ez a lényeg, támadjunk. Bogár és Poison, hát elvileg én úgy tudom, hogy a Poison Powderon és Sleeping Powderon kívül semmi olyat nem tud, ami nekem árthat. Leech Life, ez tökéletes, rovar támadás, kicsit visszatölt magába, semmi nem tud levenni. Rock Throw, ugye alacsony az accuracy, de reméljük, hogy eltaláljuk, és eltaláltuk! Király vagy Onyx. Mert ugye az előbb meghaltál, de mindegy, most király voltál. Szintet lépünk? Nyilván szintet lépünk. Vagy nem, na mindegy, pedig elég sok XP volt. Madárka, na gyere kis galamb. Rock Tomb. Így van, így van, így van. Pont így akartam. Na ez valószínűleg egy sikeres csata lesz. Most mi van? Most megint a csík az errefelé kell menjen jobbra? Na jó, meg lett a 16-os szint. Már azt hittem, hogy valamit én tévesztettem el, vagy én néztem félre. Na imádkozzunk, hogy eltalálja a Rock Throw. Eltalálta! Mit akar megtanulni? Stealth Rock. A Stealth Rock egy nagyon jó képesség multiban. Ugye azt látjátok, hogy ki tudunk rakni ilyen csapdákat azoknak a Pokémonok, akiket behoz majd a tréner. És azok a csapdák pedig ugye elég komolyan sebzik a játékos Pokémonjait, amikor behozza őket, és le tudunk rakni több réteget is ebből, úgyhogy ez egy olyan támadás, amit jó, hogyha tud a Steelix. Szóval Mudsport helyett berakjuk. Így van! Van itt még valaki? Vagy mehetünk be a házikóba?
Pokéstop, ezeket még nem tudom micsodák. Elmagyarázod, hogy itt mit kéne csinálni? Aha, lehet, hogy olyasmi. Mindegy, nem lényeges. Stardust Seller. Én azt akartam kérdezni, nem tudok eladni semmit a játékban. Dehogy akarom eladni. Szóval, vagy hogy akarom megvenni. Nem tudok eladni a játékban a boltban. Item Maniac Guy. Nézzük, ezeket... Van egy nuggetem, aha. Szóval ő fogja megvenni? 15 000-et? Azt a rohadt. Oké. Nézzétek, mennyi pénzem lett? 25 000 player money van. Van még valami más, amit el tudok neki szórni? Nézzük. Dom Fossil Escape Rope Starpiece. Starpiece el tudjuk adni. Azt nem veszi meg, csak a pörlöket. More. Itt van. Na, Starpiece is el tudjuk adni. 9000 pénzért 9 ropit kapunk érte. Adja. Semmi nem jók ezek az itemek, szóval jobb megszabadulni tőlük, és tudjuk, hogy itt fogjuk tudni eladni ezeket az értékes dolgokat. Itt van ez a szerelmes pár, nézzük, hogy kiállnak-e. És nem. Itt közben itt is van, itt egy Mew. Ez egy Mew, gyerekek. Mit keres ez itt? Oké. Nézzük. Ajaj, eltűnt a francba. Ja, igen, mert azt a játék legelején találkoztam Mew-val. De nem rémlik, hogy ez benne kéne legyen az eredeti. Ugye megyek le, nem erre akartam menni, először még a Bill házába bemegyünk. Szóval, hogy az eredeti játékban nincs benne itt Mew. Ezt ők rakták bele. Mindegy. Szóval a Bill házába bemegyünk, és kisegítjük a teleportáló masinával. Nézzük. Már itt van? Hogy a francba? Ez akkor nem ugyanaz a sztori. Hi, szevasz! Tudnál egy szívességet tenni nekem? Elveszítettem a könyvemet, tudományos kutatókönyvemet. Meg tudod találni? Valamit adok cserébe. Persze. Valami erre van? Valami itt vannak a könyvek között? Nem? Nem? Nem. Szóval valószínűleg a házban van. Ha megnézzünk mindent, felforgatjuk az egész házat. Arra már nem tudok tovább menni. Itt egy könyv. Ez lehet, hogy az. Viszont csak ott tudok bejutni fönn. Mekkora földgömb van itt, milyen jól meg van csinálva. Tök jó az a sprite. És nézzük. Na. Mi a franc? Hát pedig ez tök úgy nézett ki. Nem engedi a játékot rákattintsak. Ez esetleg könyves polc? Nem. Ez mi ez van, üzenegép? Kint van a könyv? Azt akarod mondani ezzel? Nem adtál semmi útbaigazítást. Azt mondja, hogy itt van a laborban. Szóval... muszáj itt lennie. Nincs. Hoppá. Esetleg itt. Pedig én itt nagyon nyomkodtam. De semmit nem tudok. Esetleg itt. Most már minden rá fogok nyomni. Az ágyban. Hátulról is meg tudom nézni? Nem. Lehetetlen. Tehát olyan vadul nyomkodok, mint még soha. Ej, itt van a párna alatt. Te kis huncut. Na jó, legalább megtaláltuk. Na Bill, nesze. Fair, igen. Szóval, kaptunk egy ticketet, ha jól tudom. Így van. Megkaptuk a Szent Annie-nek a jegyét, úgyhogy fel tudunk menni a hajóra, és meg tudjuk kaparintani a HM-et, ami nekünk kell, az pedig a Cat. Úgyhogy a következő részben ígérem, hogy eljutunk a Szent Annie-ig, vagy SSNI-ig, és megpróbálunk megküzdeni azokkal a Pokémon trénerekkel, akiket az első vagy második adásban próbáltam. Csak az elsővel találkoztam, és ugye majdnem szörnyé dermedtem, hogy milyen magas szintűek. Szóval onnan fogjuk folytatni. Várjátok a délutáni videót, késő délutáni este felé videót, amiben a nyereményjáték következik. Addig is vigyázzatok magatokra, és ne felejtjétek, vegyetek a ceteket.